Az építési és közlekedési minisztérium kiírta a szekszárdi uszoda tervezésére és kivitelezésére vonatkozó közbeszerzési eljárást, így akár még idén sor kerülhet az épület befejező vállalkozó kiválasztására, és folytatódhat a munka. Tehát a kivitelezés közbeszerzési eljárását megkezdték. Ez azt jelenti, hogy ettől kezdve megvannak a határidők, és megy minden a maga útján, tehát jövő év tavaszán ez nagyon nagy valószínűséggel egy komoly kivitelezővel fog indulni, és épülni fog az uszoda. A beruházás többségében a Modern Városok programból nyert támogatással valósult volna meg, azonban a kivitelezés már jó ideje abba maradt, hiszen az alapkő letételre már 2018 márciusában sor került, a városvezetés tavaly végül úgy döntött, inkább az államra bízná a befejezést. Ezt átadtuk, tehát átadtuk a magyar államnak. A magyar államtól kértük Lázár János építési minisztertől, akkor még építési miniszter volt, mikor itt járt ősszel, járt az uszodába is, és akkor azt az ígéretet tette, hogy a magyar állam üzemeltetést is átvállalja. Máté Péter hozzátette, hogy várhatóan a 2024-es szeptemberi tanévre már elkészül a szekszárdi uszoda.